Sziasztok! Egy jó hírrel szeretnék most nektek szolgálni. Tegnap vettem észre az MNB honlapján, hogy új forgalmi emlékérmék készülnek. Ugye azt tudjuk, hogy a Magyar Nemzeti Bank rendszeresen bocsát ki forgalmi emlékérméket. Volt néhány év kihagyás, 2007 és 2015 között azt hiszem, de 2002 óta egészen a tavalyi évig bezárólag készültek forgalmi emlékérmék, ezek főleg 50 forintosok, látjuk, hogy minden esetben majdnem 50 forintosok. Eleinte, amikor elkezdődött ez a program, akkor volt egy 100 forintos, egy 20 forintos, meg egy 10 forintos. A József Attilás 10 forintos az bár kinézetében forgalmi emlékérmének számít, de funkciójában voltak éppen csupán emlékérme, mert forgalomban sose került, de a többi emlékérme, beleértve a 100 forintos, meg a 20 forintost is, azok forgalomban voltak, és akár még ma is megtalálhatók a mindennapi pénzforgalomban. Milliós példányba szokták őket kibocsátani. A legutolsó darabokat, azokat már 2-2 millió példányban. Na, de a jó hír az az, hogy 10 és 20 forintos forgalmi emlékérme készül. Erre most nyilvános pályázatot írt ki az MNB. Ugye, mint említettem, 10 forintos és 20 forintos forgalmi emlékérme nagyon régen volt, 15-20 évvel ezelőtt. És most a világjárvány úgymond hőseinek, magyarországi hőseinek tiszteletére bocsát ki egy 10 forintos és egy 20 forintos forgalmi emlékérmét az MNB, azonos érmeképpel a hátoldala úgymond, vagyis a tematikus oldala pedig a 10 és 20 forintosnak egységes lesz, de erre kérnek most tervezeteket a pályázaton. Azt gyorsan elmondom, hogy 400 ezer forint a győztes díj, amelynek a terve, akinek a terve megvalósításra fog kerülni, de kiosztanak második díjat és harmadik díjat is 200 ezer forint értékben és 100 ezer forint értékben. Ugye az egy javaslat, hogy az érméken szerepeljen a tisztelet a hősöknek felirat, mert az érme az a honfitársaink egészségügyi, kereskedelmi, köztisztasági, logisztikai területen dolgozók áldozatos munkájának elismerésére készül, ugye nyilván a koronavírus járvány kapcsán. Sajnos a pályázat egy szót sem ejt arról, hogy egyrészt mikor jelenik meg az érme, másrészt, hogy hány darabban, mármint az érméig, a 10 és a 20 forintos érme, de azt tudjuk, hogy a pályázat beadásának a határideje az május 10, az elbírálás pedig május 15, tehát én azt satszolom, hogy az év közepétől bármikor várhatók ezek az érmék, a 10 és 20 forintos érmék, egységes érmeképük lesz, és a forgalomban megtalálhatók lesznek. Tehát, hogyha nyilván lesz majd közlemény, hogy megjelentek ezek az érmék, és onnantól érdemes figyelni a visszajárót, amit kapunk, mert lehet köztük új 10 forintos és új 100 forintos is. Ennek a weboldalnak a linkjét be fogom tenni a videó alá a leírásba, hogy ti is el tudjátok olvasni. Sőt, aki kis kreativitást érez magában, az akár részt is vehet a pályázaton. Nyilván megvannak a technikai feltételek, hogy milyen fájlformátumot kell küldeni, stb. De arra számítson, hogy nagy lesz a konkurencia, ugyanis, nem tudom, tudjátok-e, az elmúlt évek 50 forintosait mind Kósa István, ő az, a Pénzverdénknek a most már nyugdíjazott fővésnöke tervezte, és egy csomó érméje nemzetközi díjat is kapott. Ha jól tudom, akkor ez az 56-os forradalom alkalmából kiadott 50 forintos kapott nemzetközi elismerést, meg ha jól tudom, akkor ez a családok éve is. Úgyhogy meglepődnék, hogyha Kósa István nem venne részt a pályázaton, de ne rettentsen ez el benneteket, hogyha úgy érzitek, hogy van jó ötletetek ezekre az érmékre, akkor nyújtsatok be tervezeteket. Ha pedig nem, akkor mindenképpen vadásszátok az érméket, a 10 és 20 forintost, szerintem az év második felében már biztos érdemes lesz. Nos, erre a bejelentkezésre csak ennyit szerettem volna, én egy nagyon jó ötletnek tartom azt, ezt a világon még nem láttam hasonló példát, hogy bármelyik hivatalos pénzkibocsátó a koronavírus kapcsán érmét adott volna ki. Egy nagyon jó kezdeményezésnek tartom, és tényleg ezekben a vészterhes időkben ezeknek a hihetetlen önfeláldozással dolgozó honfitársainknak egy tényleg méltó elismerés lesz ez. Köszönöm a figyelmeteket, további hasznos gyűjtést kívánok!